Azok szívják el az energiát a világtól. Előbb benne, mint a lélekvándorlásban. De hát a szellemvilág létezik, ugyanúgy létezhet UFO is. Igen, és azt honnan tudja, hogy a szellemvilág létezik? Tapasztaltam. Hiszel az UFO-kban? Akkor miért hiszek? Azért hiszek, mert a mai világban nincs az, hogy furcsaság. Nem is létezem, te sem, senki. Ez itt mind illúzió, nem a valóság. Akkor nihilista vagy? Nem létezünk. Ébredj fel, nem létezik. Ez nem a valóság. A maximum